Civilek határok nélkül címmel tartotta meg közös rendezvényét a Csongrád-Csenelvár megyei civil közösségi szolgáltató központ és az Augusta-Szeri Nemzeti Történeti Emlékpark. Az eseményen stábunk is részt vett. Civilek határok nélkül címmel tartotta meg közös rendezvényét a Csongrád-Csenelvár megyei civil központ és az Augusta-Szeri Nemzeti Történeti Emlékpark, melyet a nemzeti összetartozás jegyében tartottak. Az esemény célja, hogy felhívja a figyelmet a civil szervezetek szerepére a nemzeti határokon átnyúló egyesítésében. Ezen az eseményen adták át a díjakat és elismerő okleveleket az év civil szervezete és az év adományozója pályázat részvevőinek. Olyan civil együttműködéseket mutattak be, amelyek erősítik a nemzet összetartozását, és civil szakemberek bevonásával kerekasztal beszélgetés szerveztek a határon átnyúló kapcsolatok témájában. Farkas Sándor, az Agrárminisztérium parlamenti államtitkára, miniszterhelyettes mondta el ünnepi gondolatait. Magyarságunk bennünket összekapcsol. Minket nem szavak, nem jelszavak, nem jelvények, nem mi voltunkban mesterséges, üres definíciói kapcsolnak össze, hanem nemzedékek öntudata, akarata és hagyományai. Tisztelt ünneplők! Köszönöm, hogy itt vannak, hogy eljöttek-e találkozóra megismerni egymást, egymásnak erőt adni, közelről és határon túlról, ahogy előbb hallottuk, akár Csíkszentmártontól Doberdóig. Az, hogy ma együtt lehetünk a civil szervezetekkel, talán nagyon sokan ebben a világban nem is tudják, vagy nem is értékelik, és nem is érzik, hogy mit jelentenek ezek a szervezetek, mikor akár magyarság tudatunkról, akár az összetartozásról beszélünk. Igen, önök, akik ezeknek a szervezeteknek a hétköznapi, ha fogalmazhatok így, tagjai, akik valahol a háttérbe és nem mindig a reflektorfénybe dolgoznak, annak érdekében, hogy ezek a kapcsolatok, ezek a civil kapcsolatok eredményesek legyenek, amelyek megtartják magyarságunkat, megtartják kapcsolatrendszerünket, megtartják azokat az értékeket, amelyekkel mi úgy gondolom, hogy különbek vagyunk Európában, mint számtalan más nép. És ebben önöknek, akik itt vannak, úgy gondolom, hogy óriási szerepük van. Óriási szerepük van azért is, mert ez az a civil erő, ez az a háttér, amely minden esetben erőt kell, hogy adjon egy olyan helyzetben, ami ma is kialakult Európában itt egy másfél évvel ezelőtt. Soha nem gondoltuk volna, hogy háború lesz. Úgy gondoltuk, azt hiszem nagyon sokan, meg akik itt vannak, szerencsére nem is éltük, vagy élték meg a második világháborút sem már, hogy béke van. Valahogy így rendezkedtünk be, valahogy úgy rendezkedtünk be, hogy nem is volt az gondolatunkba, hogy ilyen helyzet adódhat. És most, amikor ez bekövetkezett, azt hiszem, hogy nem csak, hogy megrendültünk, hanem is meg is bicsaklottunk egy pillanatra, megrodjant a lábunk, nem éreztük hirtelen, hogy mi is van ebben a világban. Most már egy másfél év óta most már tudjuk, hogy olyan erők mozdultak meg, amelyekre nem gondoltunk, nem figyeltünk, és talán azt sem értettük, hogy miért. Ma már ezt is értjük. És itt jön elő az önök szerepe, itt jön ezenek a civil társadalomnak a szerepe, itt jön elő, hogy megmutatni, hogy igen, lehet másképpen, lehet békében, lehet együttműködni. Magyarország kormánya nagyon sokat tett, és tesz is annak érdekében, hogy ezen a területen is, ezek a szervezetek is megerősödve, az elmúlt évek folyamatában megerősödve és kiteljesedve tudják a feladataikat végezni, összefogni azt az erőt, amit civil társadalomnak hívunk. Engedjenek meg még három rövid gondolatot, hogy megosszak önökkel. Az első, amit tudnunk kell, hogy bárhonnan is érkeztek, itt Ópusztaszeren, mindannyian itthon vannak, itthon vagyunk. A nemzeti összetartozást itt ünnepelni Ópusztaszeren egy ilyen esemény során is különleges élmény, több mint 1000 év sikere, hogy ma itt lehetünk. A második, civilnek, azaz polgárnak lenni azt jelenti, hogy közösséghez tartozunk és azokért felelősséget vállalunk. Ez a hozzáállás felemeli a lelket és életminőséget ad. A harmadik gondolat, Európa, ahogy elődeink, és mi is szeretjük, akkor marad meg, ha közösségeink összefognak nem csak országon belül, hanem a határokon át.
mert olyan korban élünk, amikor egyre jobban megértjük, itt Közép-Európa mennyi érték köt össze minket, amiket a mi készfogásaink tartanak meg. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ez a mai ünnepi alkalom is, ez a találkozás is mind arról szól, hogy azt az érzést, ami bennünket összeköt, még jobban megerősítsük. Én hiszem azt, hogy ez a mai nap is erről fog szólni, és számtalan alkalom volt már itt ezen a téren, ezen a helyszínen is, amikor a magyarság ünnepelni tudott. És ez az ünnepség, ez az ünnepelés, ez nem, ahogy előbb említettem, nem csak határokon belül, hanem az egész teljes Kárpát-medencébe, sőt, mondhatnám azt is, a világ magyarságának az ünnepe is, ez az alkalom is. Úgyhogy én ehhez kívánok a mai naphoz önöknek sok élményt, hasznos találkozásokat, hasznos beszélgetéseket, cseréljék ki az elért eredményeiket olyan értelemben, hogy beszéljék meg, és tudjunk ebből ismételten építkezni, tudjunk ismételten erőt adni önmagunknak, szervezeteinknek és a teljes magyarságnak. Majd dr. Kecskés Péter, a miniszterelnökség civil kapcsolatok és társadalmi konzultáció főosztályának vezetője köszöntötte a résztvevőket. Általában igaz az, hogy az egyes vármegyékben működő civil szervezetek többsége helyi célok megvalósítására jött létre. Azonban, ha belegondolunk, hogy mennyi minden jót tudnak adni a civil szervezetek a környezetüknek, akkor látható, hogy az együttműködés ez rendkívül nagy örömöt tud jelenteni mindannyiunk számára. Az ilyen együttműködések különleges érdeklődés mentén valósulnak meg, jellemzően tudományos szakmacsoportoknak, hagyományőrzőknek, művészeti csoportoknak, természetbarátoknak teremtenek lehetőséget a közös munkára. Nagy öröm a számunkra, hogy ma Olaszországból érkezett vendégeket is köszönhetünk, akik a Doberdó-fennsík vidékéről érkeztek hozzánk, és akiket a dédapáink ellenséges hadviselése dacára ma egyformán gondozzák az ott elesett magyar, olasz és szlovén katonák emlékét. Köszönjük nekik, hogy a magyar nemzet iránt ilyen elkötelezettség van bennük. Nagyon örülök annak, hogy a partnerség jó példáinak bemutatása inspiráló lehet azon civil szervezetek számára, akik egyelőre nem találják egymással, a for-profit szférával, vagy az önkormányzatokkal az együttműködés lehetőségeit. A mai egy olyan esemény, ahol határon átnyúló, jól működő kapcsolatokat mutatjuk be. Példát adhat arra, hogy az érdeklődési kör a célcsoport mentén létrejövő közös szakmai munka megnyitja a lehetőséget a gazdasági élet szereplőivel és a hatóságokkal való megismerkedésre is. A civil szervezetek kooperációja határainkon kívül működő civil szervezetekkel a közös célok megvalósításáért egyben a nemzetet összetartó erő is. A Nemzeti Összetartozás napja 2010 óta Nemzeti Emléknap. Az erről szóló 2010. évi 45. törvény a trianoni békediktátum 90 éves évfordulóján lépett hatályba 2010. június 4-én. A mai eseményre meghívott 5 civil együttműködés Csongrád, Csanád, megyei és határon túli civil szervezetek tevékenysége szintén az összetartozást mutatja meg a hadisír gondozásra és csatatérkutatásra, határon túli fiatalok táboroztatására, a történelmi íjászat hagyományainak ápolására, a népzenei és néptánc kultúra közös művelésére, valamint a veterán járművek iránti érdeklődésre létrejött szervezetek mutatkoznak be. Van köztük olyan, amely pályázati támogatás felhasználásával valósul meg, de van olyan is, amely a szervezetek tagjai között kialakult baráti kapcsolatnak köszönhetően tartja fenn magát. Magyarnak lenni nem állapot, magyarnak lenni magatartás, vallja a kassai polgár Márai Sándor. Ez az írói definíció nem más, mint annak az eszenciája, amivé egy ezred év alatt vált az ehhez a nemzethez tartozó ember, határon innen és túl. A magatartás, amiről mára is szól, az a nemzedékeken átívelő ezreket és tízezreket láthatatlanul összekötő erő, amely megmaradásunk eredője. A közös értékeinket, a kultúrát, a nyelvet, a hagyományt, tudományos eredményeket megtartani és továbbadni akaró erőfeszítés.
Ez a nemzetmegtartó igyekezet sokszor kapott sebet az elmúlt évszázad viharai során. A magyarságot megőrző magatartást úszító eszmék akadályozták. Részekre szakadt a nemzet, számtalanszor megtépázták szellemi és lelki egységét. A 2011 áprilisában elfogadott alaptörvény új fejezetet nyitott az ország történetében. Az alkotmányozók lerakták egy olyan Magyarország alapjait, mely a kettőt, az államiság hagyományát és a magyar magatartást újra szoros egységbe fűzi, és ezáltal gazdasági, kulturális, valamint morális értelemben megújítja azt a közösséget, melyet magyar nemzetnek hívunk. Az alaptörvény bevezető része a nemzeti hitvallás egyhelyütt így fogalmaz. Vállaljuk, hogy örökségünket, egyedülálló nyelvünket, a magyar kultúrát, a magyarországi nemzetiségek nyelvét és kultúráját, a Kárpát-medence természet adta és ember alkotta értékeit ápoljuk és megóvjuk. Ezt a vállalást kinyilvánítani, közös értékeinket felmutatni hívtuk ma ide vendégeinket. Öröm a számunkra, hogy civil meghívottainknak és a diákoknak köszönhetően olyan ez a ma itt együtt ünneplő közösség, mint maga a társadalom. Sokféle foglalkozású korú, különböző területeken, városban és falun élő, fővárosból és vidékről, határon, innen és túlról érkezettek egyaránt vagyunk itt, és a mindennapokban a saját munkahelyünkön feladatunkat, küldetésünket ellátva éljük az életünket. Különbözőségünk ellenére egy láthatatlan szál, nemzedékeket összekötő erő azonban minden pillanatban jelen van, kimondva, kimondatlanul, egyetlen dolog biztosan összeköt bennünket, magyarságunk. Az év Csongrád-Csanád vármegye civil szervezete díjakat Farkas Sándor és Dr. Kecskés Péter adták át. Idén három szervezetnek ítélték oda az év Csongrád-Csanád vármegye civil szervezete díjat. Az egyik díjazott a szklerózis multiflexes betegek Csongrád-Csanád vármegyei egyesülete, a második a Hódmezővásárhelyi Kankalin Néptánc együttes, a harmadik díjazott pedig a kisgyerekek is lehetnek nagybetegek alapítvány lett. Majd átadták az év adományozóját, amelyet a Makkosházi Közösségi Kert programot fenntartó Szegedi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Kapta. A díjat Kinyób Pál, a kert koordinátora vette át. A részvők csatlakoztak a készfogás kihíváshoz is. Az Ópusztaszeri Szent Miklós Katolikus Általános Iskola diákjai egy szívformában énekelve fejezték ki a magyarsághoz tartozó nagyszerű érzését. A Készfogás című dal közös éneklése után, amely a nemzeti összetartozás himnusza lett az utóbbi években, a látogatóközpontban folytatódott a szakmai program, ahol olyan együttműködéseket mutattak be, amelyek valamilyen közös érték ügy mentén alakultak ki Csongrád-Csanád vármegyében bejegyzett civil szervezet és határon túli partner vagy partnerei között. Újra Kisteleken lép fel a magyar Continental Singers. Fehérné német Klárit kérdeztük a fellépés részleteiről. Újra Kistelekre látogat a magyar Continental Singers, ezzel kapcsolatosan kérdezzük Fehérné német Klárát. Köszöntöm Önt, ugye már második alkalommal térnek ők vissza Kistelekre, annó hogyan is jött ez, hogy ide ellátogassanak? Hát valóban nagyon nagy öröm számomra az, hogy most második alkalommal megvalósul ez a koncert, mert ugye az első, az elmúlt év volt az első próba alkalom, amikor nagyon nagy izgalommal készültünk erre, mert nem tudtam, hogy milyen lesz majd a látogatottsága ennek az eseménynek, és hála a televíziónak, meg egyáltalán a propagának, akik segítették ebbe a munkámat, a vártnál sokkal nagyobb érdeklődést láttam, mint amennyire számítottam. Úgyhogy örömmel néztem vissza a fényképeket épp az elmúlt napokban, hogy a templomnak azért a nagy részében az igencsak ültek emberek. Voltak, akik a városunknak a lakói, de láttam hogy olyan arcokat is, akik esetleg máshonnan jöttek, és ennek megint csak örültem, mert úgy láttam, hogy nyitott fülekre, nyitott szívekre talált ez a rendezvényünk. Úgyhogy most nagyon nagy várakozással vagyok erre a második alkalom felé is, és örülök annak, hogy ez megvalósulhat. Voltak félelmeim a kezdetek, most ez év kezdetén, mikor megint megkerestek a szervezéssel kapcsolatban, hogy hogyan fogjuk majd megoldani az étkeztetést, mert azért tudjuk, hogy milyen árakkal nézünk szemben nap, mint nap csak a megélhetésünkbe. De úgy látom, hogy megint csak meg lesz minden, amire szükségünk lesz, és hogy bízom benne, hogy ez egy tényleg egy megint egy nagyon kedves és
egy szeretetteljes este lesz valami, amit együtt tölthetünk. Ugye több csoport is van itt, ide Kistelekre mely csoport fog érkezni, és mi is lesz a fő témája, mottoja ennek a koncertnek? A Magyar Continental Singersnek a Kontini csoportja, az egy tinédzserekből állott csoport. Olyan fiatalokat foglal magába, akik az országnak bármilyen részéről becsatlakozhatnak ebbe a szolgálatba, és nem titkolt vágyam, hogy tényleg elsősorban szeretném a fiatalokat megszólítani ezzel a rendezvényel, bár nincsen életkorhoz kötve, tehát 0-tól 99 évesig bárki látogathatja, de nagy örömre szolgálna nekem is, hogyha a fiatalok jönnének el minél többen, mert hogy úgy gondolom, hogy a fiatalokkal értik meg leginkább magukat, meg tudják értetni, tudnak mesélni az életükről olyan történeteket, amivel megfoghatják más hasonló korabelieknek a gondolkodását, mert ezen a koncerten nem csak maga a zene lesz a mi hívogató, hanem az elmúlt évben is volt egy pantomim játék, aminek volt üzenete, azt gondolom mindenki számára, meg egyébként volt egy nagyon sok gondolatot, értékes gondolatokat magába foglaló beszámoló is, ahol szintén egy fiatal hölgy beszélte az életéről, az ő megtéréséről, és azt gondolom, hogy ezzel nagyon sok mindenkit meg tudott ő is szólítani. Úgyhogy bízom benne, hogy ennek tényleg így fog majd történni. Igyekeztem a meghívókat, a plakátokat is úgy elhelyezni még a rendezvény egész korai szakaszában, amikor még az iskolába jártak a gyerekek, hogy az általános iskolába is eljusson ez a hír, meg a gimnáziumba is, ide Kisteleken is, hogy minél többen értesüljenek erről, és hogy érdeklődést szerettem volna is kelteni a fiatalokban. Nem válaszoltam még arra a kérdésre, hogy ennek a mai, vagy a következő rendezvénynek a mottója az a cím, hogy én vagyok. A Bibliából egy idézet, ami Jézusra utal, és az ő szolgálatára, és azt gondolom, hogy ezt fogják majd kifejteni a koncert alatt, mind a zenei formában, mind pedig majd kíváncsi leszek, hogy milyen képen lehet, hogy talán egy bizonyság által, amikor mesélnek az életükről, úgyhogy nagyon szeretném én is látni majd, hogy mi lesz az egésznek a végkimenetele. Mikor is lesz pontosan ez a koncert, és hol is lesz? Ez a koncert Kisteleken lesz a templomba, július 30-án vasárnap 17 órakor. Azért igyekeztünk inkább egy hétvégi alkalmat keresni, amikor nem ütközünk semmiféle esküvővel vagy valamilyen más rendezvényel, meg azért is, hogy talán hétközben nem dolgoznak akkor úgy az emberek, és akkor könnyebben el tudnak majd jönni. Úgyhogy ez egy hűvös helyen leszünk a templomba, hogyha ilyen forróság lesz, akkor is szerintem kellemes lesz a klíma, mint ahogy az elmúlt évben is, úgyhogy hogy szerintem érdemes eljönni, és kár lenne kiadni ezt az alkalmat. Kik azok, akik segítették a szervezést és támogatták? Akik segítették a munkámat, nagyon sok-sok apró pici kis sejtecskék, akik nélkül nem lehetne ez az egész rendezvény. Szeretnék köszönetet mondani Vas Rózsának, akivel rokoni szálak is összefűznek egymással, aki segített abban, hogy a városban propagáljuk ezt a rendezvényt, hogy ez az interjú is létrejöhessen, és hogy mások is halljanak erről a csoportról, mert nem ismerik nyilván őket, és lehet, hogy nem szívesen jönnének esetleg el ismertenül már a koncertjükre. Szeretném megköszönni Guba Éva igazgatónőnek a szállás lehetőségét a kollégiumban, hogy a fiatalokat elszállásolta, és ez nagyon nagy segítség volt nekünk. Akkor szeretnék köszönetet mondani Imre atyának, Harmati Józsinak, akik a templomban segítik ezt a szolgálatot, és ők is vendégül látják a fiatalokat innivalóval, egy kis süteménnyel megvendégelik őket, és helyet biztosítanak. Szintén köszönettel tartozom Sosánszki Benyáminnak, aki segít a propagálásban, diákokat mozgósít, hogy mikor megérkeznek a fiatalok, akkor ezt a sok-sok hangtechnikát, amit hoznak magukkal a buszon, azt célba írjenek, és hogy megfelelő technikai háttér legyen ennek az egész rendezvénynek a lebonyolításában. Szeretném megköszönni a segítőimet Molnár Évinek, a volt kolléganőmnek, Zudorné Gyöngyikének, aki szintén a vendéglátásban segítkezik, és megnyitja az én munkámat is. Azon kívül a
meghívó készítésben segített az unokahúgomnak a férje, Kócsó Ákos. Nem nagy dolgok, de mind összeadódnak ezek az apróságok, és ezért nélkül nem működhetett volna ez az egész. És nem utolsó sorban a gyülekezetemnek is, aki támogatott engem anyagilag abban, hogy az étkeztetést ezt meg tudjuk valósítani, mert ez önerőből ez lehetetlenség lett volna, úgyhogy nagyon hálás vagyok mindezekért az emberekért, és leutolsó sorban még ezt az úrnak, hogy ott volt velünk, és hogy segítségünkre volt mindennek a előkészületeiben és a végre végkimenetelében, ami reméljük, hogy egy áldásos alkalom lesz. Ha már őről beszéltem, szeretnék én is egy bizonyságot elmondani az én életemből pont az elmúlt évi koncertnek kapcsán. Az elmúlt évben nagyon sokat gondolkodtam, hogy kik is lehetnének a segítőtársaim, és közöttük volt az én lányom is, Bogi, aki már nem velünk él, de Kiskunfélegyházán lakik, és számítottam volna arra is, hogy na majd ő is segít a fiataloknak a vendégellátásában, és úgy alakult a koncert előtti napokban, hogy kórházba került, soha nem volt még előtte veseköve, de akkor sajnos ez megtörtént vele, és nem csak hogy a vesekő kínoszta, hanem az is még tehát azt is még előirányozták neki, hogy meg kell valószínűleg, hogy műteni, mert olyan jellegű problémája volt, hogy veszélyeztette az egészségét. Hát nagyon kétségbe voltam esve, mert itt volt a rendezvény, jöttek a fiatalok, hogy fogom ezt az egész szolgáltat mindent elvégezni, de a lányom ott van a kórházban, aki nem csak hogy nem tud segíteni, hanem az egészsége van gond, és nagyon kétségbe estem, megmondom őszintén. És mit tud ilyenkor tenni egy hívő ember? Hát a Jóistenhez fordul, és tényleg nagyon kétségbe esetten imádkoztunk azért, hogy történjen valami csoda, és a koncert előtti napokban természetes úton távozott a szervezetében ez a vesekő. Tehát én megértem a Jóistennek nagyon sok-sok csodáját, és ez is az egyike volt annak, hogy tényleg, hogyha az ember oda teszi magát, és nem saját magában bízik, akkor van kire támaszkodnia, és ez az én feladatom is, azt gondolom, és nem csak az enyém, hanem mindenki más, aki ebben a koncertben munkálkodik, hogy ezt szeretném továbbadni, ezt a gondolatot, ezt a bátorítást, hogy nem kell félni az embernek a jövőjétől, akármit hoz is a sorsa, akár egészséget, betegséget, munkai gondokat, vagy bármi más dolgot, akkor is az az én vagyok, az ott van vele, és abban rábízhatja az életét. Az a jó hírem, hogy ez a pillanat, amit talán most az Istennel töltöttél, nem ér itt véget, és nem kell, hogy itt véget érjem. Hiszen van az Isten adott közénk gyülekezeteket, közösséget, ahol ugyanúgy imádkozhatunk egymásért, hordozhatjuk egymás terhét, nem kell egyedül végig csinálnod. Amellett Isten ott van melletted, amellett adott melléd egy gyülekezetet. Bátran keressük ezeket. Hiszen ez is egyfajta Istennel való együtt töltött idő, és szólítsuk meg ott személyesen. Arra vár, hogy megállj, és egy kis időt tölts vele. Ha csak egy sóhaj, csak egy sóhaj. Ha csak egy gondolat, hogy Istenem, most fáradt vagyok, most nehéz. Akkor csak ennyi. De ő ott van, ha a buszra vársz, ott van, hogyha éppen bevásárolsz. Mindent irányít, és minden pillanatban azt várja, hogy te mikor szólítod meg. Éljünk ezzel a lehetőséggel. A Kisteleki Rendőrkapitányság ingyenes kerékpár regisztrációs lehetőséget biztosít a BuySafe program keretein belül a Kisteleki Rendőrkapitányság épületében. 2023. augusztus 25-én pénteken 2 és 4 óra között.